Ebben a részben először a kapcsolószekrényel fogunk foglalkozni. Ennek a feladata az, hogy megvédje a búvárpumpát, ha esetleg valami baj lenne az árammal. Kívülről így néz ki, de az érdekesebb dolgok belül találhatóak. Ezen az oldalon lesz bekötve az aggregátor, szóval itt érkezik be a 3 fázis és a 0 vezetéke. Rögtön ezekhez a 20 amperos automata biztosítékokhoz. Utána van egy úgynevezett fázisőr, vagy fázisfigyelő. Ennek az a feladata, hogy leállítsa a motort, ha az egyik fázis valamiért megszűnne. Valamint a fázisok sorrendjét is figyeli, és ha ez nem megfelelő, akkor nem engedi elindulni a pumpát. Utána egy nagy mágnes kapcsoló látható. Valójában ez a motor kapcsolója. Ezt indítja be a kisebb kapcsoló, ami a doboz külsején található, és ekkor indul el a pumpa motorja. Végül pedig van egy ilyen túlterhelésre érzékeny megszakító. Ha tartósan egy bizonyos szint fölött van az áramerősség, akkor leállítja a motort és kigyullad a nagy piros lámpa. Ezt lehet állítani 12-től 18 amperig. Ide pedig magának a szivattyúnak a vezetékeit kell bekötni. Hogy egyszerűen szét, illetve össze lehessen szerelni a rendszert, meg hogy egyszerűbb legyen ellopni a dobozt, ilyen ipari csatlakozókkal lesz összedugva minden. Így haza lehet majd hozni, amikor nem lesz rá szükség ott kint. Egyébként létezik egy nagyon hasonló kapcsolószekrény ugyanilyen piktogramokkal, amivel a hárpot irányítják, tudjuk, hogy kik, és manipulálják az időjárást. Meg biztos van egy ugyanilyen valahol, amivel a koronavírus kapcsolják ki, illetve be. Megint csak tudjuk, hogy kik. Csak azon ilyen jelzések vannak. Meg létezik egy, amivel a migránsoknak küldi a pénzt, ugye? Tudjuk, hogy ki. Na de térjünk most át a vízágyúra, valamint annak a működésére. Olasz gyártmányú, Skipper a neve. A híres River típusnak a továbbfejlesztett változata. A víz nagyobb része ezen a nagy fúvókán jön ki, de közben ezen a kisebben is folyamatosan áramlik. Ez forgatja meg a turbinát, amivel nagy áttételeken keresztül lassan fordítja magát az ágyút. Ez mind a két irányban működik, amikor eléri ezt a fekete ütközőt, akkor a kisebb cső átbillen a másik oldalra, ezzel pedig fordítva kezdi meghajtani a turbinát. Így kicsit bonyolultnak tűnik, de majd működés közben is megnézzük. Három fúvóka van hozzá, 14, 16 és 18 mm-esek. Átalakítottuk kicsit a hozzá tartozó kocsit is. Az első kereket előrébb hoztuk, így remélhetőleg nehezebben billen majd fel.
Most pedig nézzük, mennyibe is került ez a bizonyos öntözőrendszer. A kút 2700 euró volt, plusz 1250 az a búvárszivattyú, 200 a kapcsolószekrény, és 300 a drótkötél, illetve a cső a búvárszivattyúhoz. Így a kút összesen 4450 euróba jön ki. 3000 volt az agregátor, és 3000 a szifon, plusz 330 a vízágyú, illetve itt szükség lesz még egy alkatrészre, egy úgynevezett szállítócsőre, mivel a tifon 280 méter hosszú, a parcella, amit locsolni szeretnénk, pedig 380. Ez még nincs meg, de 200 euróba fog kerülni. Tehát a tifon összesen 3530 euróba kerül. Ezzel együtt összesen nagyjából 11 000 eurót költöttünk eddig az egészre. De végre megvan minden ahhoz, hogy elvégezzük az első éles próbátot kint a helyszínen. Mivel 6 kilométert kell utaztatnunk mindent, hogy eljussunk a kútig, egyszerűbb lesz egy menetben megoldani. Most ideiglenesen ez egy ilyen spánerrel történt meg. Remélhetőleg elég stabil lesz így. Meglepően jól viselte az első útját a szerelvény, vagy ahogy én hívom, az esővonat. Most összeállítjuk a rendszert, és megpróbáljuk bekapcsolni.
Öntöződobos, agregátoros öntözőrendszer, első éles próba. 3, 2, 1. Eléggé fújt a szél a próba során, és mint kiderült, hasonlóan a permetezéshez, ez itt is nagy probléma, ugyanis nagyban befolyásolja a víz eloszlását a területen. Nem is tudtuk pontosan lemérni sem azt, milyen széleset locsol egyszerre, sem az eső mennyiségét négyzetméterenként. De a lényeg működik. Innentől kezdve kicsit felgyorsulnak az események, mivel május 3-a van, a dohánypalánták bármelyik pillanatban megérkezhetnek, a föld pedig még egyáltalán nincs előkészítve a fogadásokra. De a következő részben erről lesz majd szó. Tartsatok velünk akkor is!